ezt is ismert lehet, hogy mondom, a repülőben nem annyira járhatottak meg számára, kicsit mindig volt egy elég gyakorlatilag is. Itt a ezen a lőrán, és rámpászol a lámpába. És amikor látunk már egy filmben, hogy hátul lennének, így van, hogy ez sokkal gyorsabb település. Csak és pedig nem erre állnak a a levegőben tartózkodik. Soma nem látja szerintem. Valamikor egészen lementek a Milyen képességet felvet a pilótától, hogy igazán egy ilyen képességet tudjon táncoltatni. Nekem tényleg a táncoljut eszembe arról, mert ez valóban olyan ilyen gyakorlatilag messzíteni táncoszinteni ellenni. Igen, ez egy emelkedő forduló, amit egy szemlélkedő elfordulásban mutatja a pilóta, és a fordulólegyerítást láthatjuk. Hogy milyen képességet kell, hogy lenni a pilótának, alapvetően teljesen nem lesz a pára.
3 gondot kellett megnyomni, felszállástól szinte leszállásig. Ez az egyik véglet, a másik véglet pedig meg most látunk. Meg a pilóták gyakorlatilag kézzel, lábbal elkeltézve ezeket a manővereket. Most azért mind a két területet használják. Igen. Hát itt kívánom azért megérezni, hogy érezni, a robotpilóta is pilóta, neki is joga van vizsgálni. Gépparancsnokként, mint a felelősséget azért is. Tudjuk látni, hogy a legitálban a élőben, hogy A mozgására is a formát leírja a helikopter. Nagyon érdekes elmerül, mint a szakmazat részleteiben is. Akár a hátul sárgányra akar igen, egy különleges kialakításon megfigyelhetjük, hogy a többi helikopterünkhez képest különleges szemeszményben kell erre mellátni. Tehát a parasztőkkel, ha ütöttük, nem szabadon helyezkedik el, mint a többi típusnál, hanem egy kicsit ért a lehetőséget, hogy egy túlős feleltünk. Ezzel csökkentve a hangsúlyosan, hogy szabadon milyen magasságú tud felszállni ez a helikopter. Ez a helikopter 20 000 fű magasságig is képes emelkedni, akik nem annyira járatosak az angolszáz mértékegységgel, akik azt mondanak, hogy lehetetlen létez, és egy picit egyre messzire láthatnak. És ugye a feladat ellátás nyilván ezek harci helikopterekre azért az évköznapokban is bizonyos területekben, és pillanatokban a segítségekkel segíteni, akár ezzel a helikopterrel ülve. Ezek a helikopterek már hogyan szervezik követelményeknek megfelelően moduláris rendszerűek, ami azt jelenti, hogy viszonylag rövid idő alatt átalakíthatók különböző feladatrendszerre. Tehát ez a helikopter például kiválóan alkalmas számítási feladatokkal, kutató-másik feladatokkal, bázadító, feladatok feladatrendszerben. Ilyen helikopter van például És akkor van két pilóta, meg még azok néhányan, a ellátására a mentősításokjára, ezzel például ugye tudnak csatlakozni, de hányan igazából a helikopterről tudjuk el, hogy a tervezések tudok visszaállni, és a tényleg akár egy pilóta is repülheti. Viszont speciális tervezetek esetén több személyzetet igényel, következtetően esetében is pilótával, csörlőkezelővel és felkészített egészségügyi személyzettel tehát a felderítési feladatra, ahol van szó, akkor pedig a fedélzeten átadott szólni, hogy egy különbözőket elmondható üzemeltetés, itt pedig ismét egy kívüli képet láthatunk, hogy a parlament előtt megtik a általában. és ugye az megint ebből a speciális kamerából volt látható, amelyre már utaltunk is, de egy subjektív tankás mögött biztosít számunkra itt a lőgi parádék során először a csatorna és a rendőrség közönműködésével, együttműködésével ez megvalósult. Használjuk szélfelderítésnél, az előzőki távban csatlaszási szenzőre csatlakozóra készülés alkalmazni a rendszerekkorban. Ennek több funkciója van, arra nem kérnek ide, akár vagy sűrűten arra gyakorlani. Én arra beszéltünk, hogy milyen magasan vagy milyen alacsony vagyunk. Számomra egy olyan helikopter, hogy úgy van, hogy milyen hatalmas nem látok, hogy nagyon fontos képezőnek. Igen, például légi közlekedésről számítani léteres határa dolgozni. Határa visznek, hogy elengedhetetlen a katonai repülőről a műveletek során egy fedetlen valóban túlzóan. Nem akkor ezt már láthatni, a helyszínen köteléken, amit mutatjuk az esztárszal. Jobb
Érteni ezeket a gépeket, és ugye fényjelzést is segíteni. Eltélett kíséréssel, tovább kíséréssel nyújtanak a kapacitások. Eljutott benézni a különböző.
Ugye a katonai repülés sajátossága, hogy csak annyi ember van a fedélzeten, ami rendkívül szükséges a feladat végrehajtásához, hiszen a repülés alapvetően katonai környezetben egy kockázatos tevékenység, úgyhogy nem kockáztatunk senkinek az életét a fedélzetesen. Ugye a jelenlegi konfigurációval mi alkalmazzuk, ami a pilóta, egy ilyen bemutató mozdulatot azt az ügymakatni, hogy mennyi gyakorlást igényel, hogy ezek kínosak ezek a pilóták, gondolom. A pilótáknak a felkészülése onnan kezdődik, hogy eldöntik a pilóta lesz, és egészen addig tartom, hogy az új repülését utána fejezni. Tehát, hogy egyébként ez pont most sok ilyenekben úgy kívánok, hogy itt a karakter. Ez a pillanat, ez most jött fel a akkor utána következő már is egy gyerek lett. Hát akit érdekel a katonai repülés sajátossága, a Magyar Szövetségek szervezésében lebonyolításra kerül egy úgynevezett ifjúsági pilóta program, akiknek amely program keretében nyári táborokat is szervezünk az érdeklődőknek, itt elsősorban a 14-18 éves korosztályt keressük. Főleg fölöttelek 10 és körülbelül az addig a ismertet, és akkor ez a költőssel, megődem is, mert a reskutas a én azt javaslom, hogy akik érdekelnek a kultúrkutatóknak nézzen utána, és részletes információkat kapcsolat, milyen lehetőségek vannak az ilyen 14-16 éves. Felszállódik 21-esek, gyakori látszatnak a szőle, nyilván megtetszett, amit az égen láttunk, és gondoltam, egyszer jó lenne tényleg ezeket a távolásokat. hogy gyakorlatilag
precízen vezetettem, alcsálikban a kapcsolódó. Ez most ugyanaz. Így van. Igen, a helyszínen tartózkodunk, hogy szeretnék meg láthatjuk, hogy a kápával az imént bemutatott találkozó kettő viszont, és ott pedig követik 3 darab, és aztán tartalmazott a figyelmet, megjutott És gyakorlatilag ezek itt felsorakoznak a tiszteletünkre, mondhatjuk így. Szemtől szembe láthatjuk magunkat ezekkel a képekkel, már akik itt a pesti oldalon vannak, de hát ez egy budai oldalról is egy fantasztikus látvány, más magasságokban gyakorlatilag egymáshoz képes pozícionálva. Ez a fotográfikat Gondolom, hogy ezek elsősorban most még azért laboratóriumokban dolgoznak, de nyilván azért ezek megjelennek már mindannyian. Most itt pedig az utolsó, aki felvezette a köteléket, helikopterünk
nem északi irányba, hanem déli irányba távozott. Nézzük, mi fog történni. Itt esetleg a helyszínen tartózkodóknak felhívom a figyelmét, hogy szép látvánnyal készültünk ide a légiparádé végére, úgyhogy aki hozott képrögzítésre alkalmas eszközt javaslom, hogy készítsék elő. Jelenleg nem előkészítettem, hogy mi is azért több kamerával figyeljük az eseményeket, hogy kivárható itt ezekben a pillanatokban. Már helikopterünk itt 300 feet-től 100 méter magasságon meg tudjuk adni. Nem régen. Megemelkedik majd egy lóriktás után is elköszön. Itt láthatjuk még egyszer ezeket a utasokat, amelyek hihetetlen látványosak, Hol lehet volna